Tudományos kísérlet. Ja. Gyere, gyere! Merre folyik le a déli féltekén a víz? És ez legjobban hol látható? Mint hogy sem itt, a klotyóben. Neked látszik? Évivel ketten lefotózzuk, figyelj, figyelj. Egyértelműen az óramutató járásával ellentétes De irányban. most fog jobban látszódni. Nem fog. De amikor lefolyik végül. De azon már túl vagyunk, most nem volt Nem. látvány. Még egyszer. Most ne várj, mindjárt, figyelj! Itt fog jobban látszódni. Na! Most. Nem, na, a mutatvány elmaradt újra. Miért? Miért csinálta ezt? Mert most biztos. Ne nyomd ilyen sokáig, lehet ez a baj. Ez volt a vízfolyás a déli A déli féltekén. féltekén, igen.